Helló mindenkinek, Reject vagyok, és most folytassuk a Gothic 2 lehet, hogy végigjátszását. Csak mert most tudom. Egyébként azért tartott eddig az új videó, mert egy kisebb bugot észleltem a Gothicba, ugyanis elkezdett villogni az egész kép, aztán a felbontást össze-vissza állogattam, és a végén visszaállt ilyen szép rendesbe. És most már nem villog minden. Isten. Na. What are you doing here? I'm preparing for battle. Are you a good fighter? I'm fair with a sword, but with a bow, I'm very good. Why do you ask? Why? Lately the farmers have had more and more problems with field raiders. A few of them even managed to get themselves eaten. That Onar didn't exactly find that amusing. None of us got our pay for a week, and it was more or less my fault. Now Lee wants me to wipe out the creature's nest by myself. And the other boys have already made bets on whether I'll survive. Hát én hamarabb élem túl, mint te. Na, de mindegy. Where's the nest? In the middle of the field here, in the big rock. We could attack that nest together. You want to help me? Why? I want to join you. Oh, so that's the way it is. You want to prove how good you are. All right. Let's attack the beast together. Egyébként azt is megcsinálhatjátok, hogy mielőtt még nekimentek a fészeknek, kiírtjátok az összeset, hogy nektek tulajdonítsa az összesnek a megölését, de egyébként nem, egyáltalán nem használ meg. Akkor azt észleli, hogy egyesen ütöttünk meg. There's no time like the present. Good. Then let's see what you got. Yep. Én meghagyom neki, hogy nyír ki az összeset, az XP-t úgyis megkapom. Kicsit leesett az FPS. Sőt, nagyon. Inkább mentek egyet. There's another of those scummy beasts. Ez az, lőtt elébe. One less monster Szép around. volt. Ja, most a más felbontás miatt gondolom. Na minden, most nem rakom át. One less monster around. Szép volt. Ajj. Talán már el. One less monster around. Ja, amúgy ott a fészek végében van egy ügyességital. Azt ne igjátok meg. Ugyebár említettem, hogy minden növelőszert most ne használjátok el. Mondjuk itt most mentek egyet. Wait a minute. What about our agreement? Are you kidding? You didn't do anything for it. I think your hide could do with another tanning. I don't like having my leg pulled. Don't make me cry. Yep. Ahogy nála is ez a kombó, ez érvényes, ugyanis kivéded ütsz, kivéded ütsz, kivéded ütsz. Ezzel igazából jó pár embert el lehet gyapálni. Jó, akkor így nyilak minden mennyiségbe, meg 19 arany. Legalább ezt összeszerváltuk. Hogy tel van minden aranyjal, de volt egy aranygyűrű. Igen, meg ez az ital, ez kell. Igazából azzal is szórakoztatok, hogy összeszedítek itt az összes aranyat, ami itt van a földön. De az csak időpazarlás, legalábbis szerintem. Bár én mindig összeszedem, szóval tök mindegy. Csináljátok azt, amit akartok. Na jó. Többet nem szedek össze. A rózsás fejszét azért még fölveszem. Hát a hasznomra lesz. Egy rózsás kard. Itt egy rövidíj. Jól emlékeztem, hogy itt az van.
Elképzelhető, hogy fogok vágni itt, mert eléggé brutálisan lenn van valamiért most az FPS-em. Ugye Sentenza előtt mentek egyet. Na most visszatért az FPS-em, csoda. Akkor is még marha kevés. Mondjuk ugye 3-asra mentek egyet. És akkor mindjárt jövök. Na, visszatértem. És remélem most már nem fog szagadni a játék, ugyanis most már kisebb a felbontás. Amit látjátok, tényleg egy kicsit így más. Na de mindegy, haladjunk is a történetbe. Where do you think you're going? Ja, semmiképpen ne provokáljátok, mert ez egy I állat. wanted to have a look around, that's all. There's a heap of trouble here for men like you. Are you telling me you just want to look around? Ha! So you're headed for the farm. Why else would you have trudged all the way here, So don't give me any of that bullshit. And let me search you and you can go on your way. Okay. Suit yourself. Search me then. Now then, let's see what we have here. Ah, gold. It can be very dangerous carrying so much gold around. A lot of mercenaries are real cutthroats, not honest fellows like me. Aha, I azért only kérsz want 50 50 aranyat. gold pieces from you. That's the total. Igazából akkor szavaz ránk, hogyha nála van ez az 50 arany, amit mi adunk neki, szóval nála csak ez számít. Ja igen, itt ez a Raúl nevű csákó. Nem egyszerű ellenfél a kiegészítőbe. Ha nem kieggel játszunk, akkor szerintem eléggé egyszerű leteríteni. De jó lenne most plusz 11 erő. Kár, hogy csak 10-et tudok növelni. Vagy várjunk csak. Ah, sárkányfű. Ah, nem eszlek meg. Vannak itt még goblin bogyók. Ja igen. Hol van a jégtömb? Igen. Ennél az embernél kelleni fog. Akkor most... Ciao, Raúl. What do you want? I want to join up with Lee. Lee won't have much to say around here if he keeps on this. What do you mean? He wants us all to sit around here and twiddle our thumbs. Intimidate a few farmers now and then, and that Silvio always says offense is the best defense. And damn right he is. Who is Silvio? Our next leader, if you ask me. If you plan on asking him if you can join us, forget it. You look like you're barely good for herding sheep. Köszi. I want to have a look around the farm. Don't go into the building on the left. Silvio's in there. He's not in a good mood. If he sees a weakling who doesn't belong on the farm, he might get the idea of venting his bad mood on. Király. Methinks I'm gonna punch you in the face. What? That's exactly what you need right now. I've been too nice to you so far. Azt a rohadt! Ezt meg hogy csináltad? Az érdekes volt. Na mindegy. Ez az a mentés. De hogy ezt hogy csinálta? Jégtömb nem hatott rá, és agyonvert 2 ütésre, amit láthattátok. Hogy tudjátok mit? Szépen jó messze állok meg tőle. Vagy tényleg beraktam? Nem raktam be a jégtömböt. De, pedig benn van hatosan. Ja. See? That wasn't so hard. What do you want? Na, rakd be azt a fegyvert. What do you want this time? Jó, most elnyom ezt a beszélgetést, mert szerintem egészen nem akarjátok végignézni. Meg én sem. Methinks I'm gonna punch you in the face. What? That's exactly what you need right. I've been too nice. Hát igazából ez az egyetlen egy taktika a legjobb. Wow. Yeah, 200 XP. Nem egyszerű ellenség. Ja, hogy ez a jégtömb itt 21 vagy 22 másodpercig hat. 19-ig, jó van. Úgy emlékeztem 21-ig. Na de mindegy, az anyag, hogy csak bizonyos ideig hat. És ez alatt próbáljátok meg lerendezni az ellenséget, ugyanis ha nem sikerül, akkor bajban vagytok. Csak ennyit mondok. Mert már jártam úgy, amikor az ork ellen küzdöttem. Wait a minute.
All right, you win. What do you want? Yep. I'd like to become a mercenary here. Do you mind? Do whatever you want. Jó, király. És megyek tovább, és itt is mentek egyetlen, és itt is agyonverek valakit. Így kettesre rámentek. Akkor... Rod! Can you teach me how to handle two-handed weapons? Listen, boy. It takes a lot of strength to wield a two-handed weapon. Why don't you slink off to the pasture for a game of ring around the rosy with the sheep? I want to join the mercenaries. There's no place for wimps around here. Na jó. I am strong enough. Nonsense. You couldn't even lift a decent Amúgy sword 30-as like erő kell mine. annak a karnak, amit a fogadásban csinálunk. Vagy hogy hát I azt kell said megemelnem. I am strong enough. Oh, you're killing me. Want to risk a little bet? Már itt mentek egyetlen, és nem tudom, hogy mennyire erős itt puszta kézzel a Rod. I bet I can handle your sword. Really? How much should I relieve you of? Well, you look like a poor sucker. Let's make it 30 gold pieces. Even half that much? Ja, biztos van nálam Sure. annyi. Van nálam 1000. Let me see then. Here. All right, let's see how strong you are. I can't wield this weapon. That's what I'm saying. Now give me back my weapon. Oh. I think not. What was that? I think I'm going to keep it a little longer. Just you wait, you bastard. Ciao. Oh my God. Give it your all. Let him have it. Defend yourself. Defend yourself. Don't take any crap. Wow. Ja, amúgy puszta kézzel is sebez ránk egy keveset ez a csápó. De kritikus nem tud ütni, az a jó. Wow. Show it. That's the ticket. Hang on. Get back. Ó, FPS leesés. Watch out. Hurt. Wow. Don't take any crap. Hurt. Így, amit láttátok, ezt csak puszta kézzel csinálta. Defend yourself. Wow. Give it your all. Let him have it. És megpróbálom oda beszorítani. Hang on. Persze, tér ki úgy, hogy mögötted fal van. Hurt. Show him who's boss. Hurt. Watch out. Igen, érte is 200 XP-t kapok. Vagy hogy kapunk. Hát igazából nem túl nagy ellenfél, hogyha mindent elcsorunk tőle. Nem csortam el tőle az aranyomat. Meg is feledkeztem róla. Na, akkor ígyunk halászlét. Don't you try that again. Hey, all right, you win. What do you want? Here's your sword back. High time, too. Yeah. I want to join the mercenaries. Okay, I don't carry grudges. You can fight, and that's what counts. Most of the lads here think nothing of a little brawl amongst friends. You'll get used to that. As far as I'm concerned, you're in. Zsír. Egyébként azért rendeztem ezt a 3 csákot most le, ott a Festert, a Rault, meg a Rodot, azért csináltam ki, mert egy küldetéshez kell, hogy agyonverjem őket. Akkor... Doing all right? Hey, I know you. From the colony. What do you want here? I've come to join you. Why not? I've got nothing against it. Anyway, you freed our mind from the guards back then. But don't count on getting along with the others here so easily. A lot of newbies have come along since then. And some of the old mercenaries won't remember you. I almost didn't recognize you. You look rather haggard.
When the barrier fell, I barely got away with my life. Looks like you got lucky then. Do you have anything to sell? Oh, don't ask. Bennett, one of the new guys, takes care of the weapons and armor now. In the colony, I was responsible for Lee's entire weapons store. And then along came a trained smith and pow, I'm out of a job. I desperately need a new job, even if all I do is guard the farms out there. Ja, a harmadik fejezetben majd szerezhetünk neki egy I'm not munkát. twiddling my thumbs here anymore. Can you teach me anything? I can teach you a few tricks in handling a bow if you want. I don't have anything better to do right now anyway. Hát igen, de én nem vagyok kíváncsi az használatra. Have you tried finding a job in town? In the city? Wild horses couldn't drag me there. Or do you think I would want to work there as a militia soldier? I can just imagine myself in the courtier's uniform. And then that obsession with obedience. Nah, forget it. There may not be anything to do here on the farm, but at least I can do what I want. Hát végül is valahol igaza van. Elena. Ő Onárnak a lánya. Hello, pretty girl. Just where did you escape from? What's your job here? I sell the goods that we produce, but let me warn you. Hát igazából nincs semmi jelentős kérdésünk, amivel előrébb juthatnánk akármivel is. Oh, Cypher. How are things? Hey, don't I know you from... It's possible. I used to deal in swamp wheat back in the colony. Remember? Ja. Ja, vele pont, hogy a kolóniában nem üzleteltem. Na de mindegy. And what are you dealing in now? Ah, don't ask. Ezt se kérdezzem, hogy kérdezzek, bakker. with me from the mining colony. Many of the mercenaries like a little smoke now and then. I'd earned a small fortune on the side, but some bastard stole all the weed from my chest. I'm pretty sure it was that Bodo. He bunks in the same room as me, and he always grins at me like such an idiot. What are you going to do about the thief then? One of these days, I'll catch him puffing away on my weed. And then, I'll find a quiet spot and teach him a lesson he won't forget. If I knock him down here in the middle of the yard, the other farmers will notice, and I'll pay an arm and a leg. How come? Quite simple. We can't rough up the farmers, otherwise Lee makes us pay a heavy fine. That's the way Onar wants it. And the more witnesses there are, the more of a fuss there is. That makes things more expensive. So I'll pull the thing off nice and inconspicuously. Ja igen, még ne adjuk neki oda ezt a csomagot, már ha nálunk van. Először is inkább Bodóval beszéljünk. Cypher told me somebody stole a package of swamp weed from him. And? He thinks you were the one who took it. Oh, that's why the guy is always gawping at me so stupidly. I've been extra friendly to him lately because he seems to have hit a rough spot. But there was nothing I could do. I'd look at him friendly-like and he'd stare at me like he wanted to kill me. Jep, akkor most beszéljünk a leggyanúsabb emberrel, aki ilyenkor szóba jöhet, aki egész állandóan csak szívja a füvet. Vajon ki más lehet, mint Dár? Cypher told me that someone stole a package of swamp weed from him. Na hát igen. Would you know anything about that? No. Where's the package? What do I know? Ott van nálam, de mindegy. I'll knock it out of you. Relax, I'm way too stoned to fight with you. Here, first... Ja. Na, akkor most már Cyphernek megmondhatjuk, hogy Dár lopta el, agyonveri, azért is kapunk plusz XP-t, hogyha agyonveri Dárt. És odaadhatjuk neki a csomagot is. Na, I know who took your weed. Who? Was it that Bodo? No, one of the mercenaries did it. Dar. Bastard. Where is he? Finding him won't help you. He doesn't have the package anymore.
He sold it in Corinus. Where is he? Behind the kitchen building on the corner. I'll flatten him. Ó, ez de jó lesz nézni. Wow. Az igen, az jó körültés volt. Ja, hogy hagyjuk, hogy Cypher nyírja ki Dárt. Cypher, mi van veled? Ne hagyd magad! Csak azt mondta, hogy be kell segítenem. Ja, igen, az a 10 darab szál, ami nála van. Az jól jön. Wait a minute. You really gave Dar what for? Are you feeling better now? Yeah, that felt good. Not to him, I suppose. Well, we'll see the next time. No business going through my chest. Would this package of swamp weed happen to be yours? Well, I'll be... Where'd you get that? It's a long story. Doesn't matter. Really, you're a decent guy. Here, take this as a reward. Have fun with it. First, let me roll a few. Show me your... Sure. Jaj, csak igen. I want to join Lee's people. Lee's people? If Lee keeps... Why? Lee has always been a quiet one. It would that, but lately, he's overdoing it. He just wants to sit here and wait until the paladins drop dead from starvation. Silvio thinks we should clean up a bit on the small farms and outside the city. I think that would make for an excellent change. At the moment, most of us are just twiddling our thumbs here. Do you want to join? I want to become one of you no matter what. You already know that we take a vote on every new recruit. What are you hinting at? Well, I haven't had any to smoke in a long time. Bring me a few swampweed reapers and you got my vote. You can surely scare some up someplace. Ja, amúgy amikor odaadtuk neki ezt a mocsári kender csomagot, akkor pont 10-et adott nekünk, és 10-et kell neki adni. Szóval About ez the jó. swampweed. You brought back my packet. Now everything will be all right. I'm certainly gonna... Show me... Sure. Hát van nála egy pár cucc. Hát mennyi mocsári kenderem van? 28? Isten. Nagyon brutálul sok. Mondjuk 5-öt hagyok. Bár azt nem tudom, hogy miért hagyok egyáltalán. Egyébként most rá kicsit lebasz minket. What are you smoking? Want a toke? No. Ja, egyébként most akkor benézzük a kocsmába. De tényleg itt van Bennett is. Hey, Neki majd nagyobb szerepe I do not lesz. sell any weapons. Khaled does. He's in the house with Onar. Inkább mentek egyet, mert ez az FPS leesés nekem nem tetszett. Hát megint ki fog vágni a játék. Ki tudja. Igen, mentek egyet minél előbb. Are you with the farmers or the mercenaries? Ez hülye You're kérdés. pulling my leg, aren't you? I was just curious. Have you ever seen a farmer who also forges weapons? No. Then why do you ask such stupid questions? What kinds of weapons do you make? Plain swords in the Mondja, ő is moment, tud not much nekünk else. kovácsolást tanítani. But if I had some magic ore, I could forge weapons that are better than all comparable weapons made from regular old steel. You wouldn't happen to know where to find some around here. Besides, in the valley have mines on them. No. Of course not. Na, akkor mik vannak még? I want to join the mercenaries. Stop blabbering then. Go to Torloff and let him put you to the test. Jó, még igazából most What are you... nem nagyon hasznos ez az ember. Egyáltalán nem hasznos. Még itt az elején semmi szerepe nincs. Jó, Hey! Hello, I'm new here. Don't take this the wrong way, but You're off with... you can... Jó, és egy nagyon fontos szereplő. Szóval, tök mindegy. Hát igazából vele nem is szoktam nagyon beszélni. Hey, don't I know you from somewhere? It's possible. I was in the colony too. Right. What do you want? I want to become a mercenary. I'm not sure that's a good idea. Where's the problem?
Well, I either have to vote for you or against you. And in the situation we're in, I'll only vote for you if I can be sure that you're on Lee's side. How's the situation? Right now, we've got real trouble. Two factions are building up amongst us mercenaries. Silvio and his people doubt that Lee is following the right plan. How come there are two factions? Most of us came out of the colony with Lee back then, but some of the mercenaries hooked up with us later. They didn't come from the colony, but were farther south fighting the orcs. Somehow they got wind that Lee needed people. Their leader was Silvio. He agreed that Lee was in charge, but now he's trying to stir up the mercenaries against him and his plan. A lot of Lee's people don't think that it's a big problem, but I know guys like Silvio. He'll go to extremes to realize his ideas. Hát igen, nem éppen jó Do ez a you know what Silvio. Lee's intentions are? Lee wants us to wait and starve the paladins in the city. He is planning to get us all away from the island, and Enos knows I've got nothing against getting away from here. I don't really know how he's planning to go about it, but I trust him. He's led us well so far. Do you know what Silvio is planning? Silvio found out that some of the paladins have moved out to the old colony. He says the rest of the paladins wouldn't dare to attack us here, and wants to take advantage of the situation. Vannak itt páran a lovagok is. Farms, waylay the militia patrols outside the city, hold up travelers, things like that. But Lee thinks that would be the worst thing we could do in our situation. So what should I do? Simple. Beat up a few of Silvio's boys. That way both sides will know exactly where you stand. And if you stick to the rules for a duel, you'll even win the respect of the others. Which of the mercenaries are Silvio's men? There are 6 men. First of all, Silvio himself, and his right-hand man, Volko. Then there's Rod, Sentenza, Fester, and Raoul. The rest of the people are either neutral or on Lee's side. Yeah. What are the rules for a duel? Go to Torloff and let him explain it if you're interested, just so we understand each other. I don't care if you stick to the rules or not, just as long as the boys wind up out cold in the mud. How many of Silvio's people should I defeat? If you knock 3 of them to the ground, then you've proven which side you're on. Whom you choose is your business. Just one little hint. This isn't about proving your courage. Don't go up against Silvio himself. He'll make mincemeat out of you. How many of Silvio's men are still on my list? Rod looks a little worse for the wear. Fester tried to take me for a ride. That was his mistake. I went to see Raoul, and he was badly in need of a proper licking. That's enough. That's enough. I am impressed. If Lee asks me, I can vote for you without hesitation. Akkor jó. Egyébként Tekla ad nekünk egy fizetést, hogy Bulkot győzzük le. What are you doing? Something smells delicious here. Oh, yes. I know the likes of you. They're swarming all over the place. First, they try to get on your good side, and then when you need them, they're nowhere to be seen. I'm hungry. I don't dish out food to tramps. I only feed people who work, and that mercenary riffraff, of course. I need a... Jó, ez nem fontos kérdés. I'm looking for work. You want to work here on the farm? Only Onar can decide that. The farm is his, and so is the entire valley. Oof. Actually, I was planning to join the mercenaries. So you're another of those felons from the penal colony? I might have known. Just leave me alone. There's already enough of your kind around here. What's your problem with the mercenaries? Ah, those morons really get on my nerves, especially Silvio and his fat buddy Bulko. The two of them have been sitting in their corner for days now, making life miserable for me. The soup's too hot, the meat's too tough, etc. and so forth. Then why don't you do anything about it? And what am I to do, Mr. Smarty Pants?
Whack them with my rolling pin? I can do that to the farmers, but these lowly bastards just hit back. Hát igen, igaza van. Want me to teach the two of them some manners? You better not try that, honey. As far as I know, Silvio has magic armor. He can't be defeated. And what about Bulko? That guy is as strong as an ox. So far, he has flattened anyone who tried to mess with him or Silvio. Igazából nagyon egyszerű bókot leteríteni, hogyha engem kérdeztek. Ugyanis pár darab nyilat vesztek, bókot szépen becsalogatjátok abba a házba, elakasztjátok ott az asztalba, és gyakorlatilag ennyi volt. Utána már csak szitává kell lőni nyilakkal bókot. What do you want from me? What are the rules for... Quite simple. You can't... Ó, ez nem fontos. I want to... Oh. Put me... Did Lee send you to... No. Then what do you... Ja, igen, be kell nézni Lee-hez. Hey, where do you think you're going? To the house, of course. Onar hates... I want to talk to Lee. What do you want from him? I want to join the mercenaries. Fresh cannon fodder. Then go on in. Lee's in the right, but Jó, nem érdekel a magyarázása. Na, akkor... Igen, itt van Lee, meg Khaled, meg egyéb érdekességek. What are you doing here? I thought you were dead. What makes you think that? Gorn told me it was you who brought down the barrier. Yes, that was me, all right. I never would have thought that a man could survive something like that. What brings you here? You aren't here without a reason. I absolutely must talk to the paladins in town. Can you help me get to them? What's your business with the paladins? That's a long story. I've got time. Zardoz sent me on a mission. He wants me to obtain a powerful amulet, the Eye of Innos. So you're still allied to that necromancer. I see. And the paladins have this amulet? As far as I know, yes. I can help you get to the paladins, but first you need to become one of us. Igen, a béke ajánlat. How can you help me get to the paladins? Trust me, I've got a plan. I think you're the right man for it. I'll take you to the paladins, and you'll do me a favor. But first, join us. Jaj. What exactly are you doing here? Quite simple. I'm gonna see to it that we all get off this island. Onar hired us to defend his farm, and that's exactly what we're gonna do. But our reward is more than just our pay. By helping the farmers, we cut the city off from its provisions. And the less the paladins have to eat, the sooner they'll listen when I finally make them an offer of peace. What is your offer going to look like? Essentially, it will be about our pardons and free passage to the mainland. You'll learn more when the time comes. Gorn told you about me? What happened to him? Igazából emlékszek rá, csak a jellemzése miatt nyomok erre, ugyanis szerintem eléggé viccesen jellemzi. Let me think. Big, dark, bad with a big ass. Can we capture our ore mine with you? Nagy sötét gonosz, egy nagy bárda. Az jó. Sure. He got caught by the paladins and was sent back to the Valley of Mines with the penal convoy. If the road to the Valley of Mines wasn't plastered with paladins and orcs, I'd have sent a couple of the boys already to free him. But the way things are, there's no point. Poor devil. I want to join you. I'd hope you say that. I can use every able man here. The last mercenaries I accepted have done nothing but stir up trouble. In principle, you can start right away. Well, first there's one or two things we need to get straight, but it's no big deal. What do I have to get straight before I can join you? Onar, the landowner, is the one who employs us. You can only stay on the farm with his approval. And then there's the boys. I can only accept you if a majority of the mercenaries agree that you join us. But don't go to Onar before everything is straightened out. He's a very impatient fellow. Jó, király. How can I convince the mercenaries to vote me in? By doing what is expected of you as a mercenary, I should say. Talk to Torloff.
He's usually outside in front of the house. He'll put you to the test. If you can pass that, you should have earned a large part of the necessary respect. He'll tell you everything else you need to know. What do you know about the Ring of Water? I might have known. You just have to mingle in everything, don't you? Come on, tell me. I'm only marginally involved in this. I know that this secret guild exists here, and that the water mages are behind it. Since the fall of the barrier, I am no longer bound to the agreement I came to with the water mages back then. Of course, I still help when I can, but most of the time, I have my own problems, and barely any time. If you want to know more about it, you should probably talk to Cord. Yep. Akkor Cord. Na, szóval akkor Cord. Na, zsoldosok nem érdekeltek. Ciao. If you have a problem with wolves or field raiders, go talk to one of the younger mercenaries. You can come to me when the paladins show up here. What? Whenever one of you peasants comes to me, it's always about slaughtering innocent beasts. I'm not a peasant. Oh? What is it you want then? I want to become a mercenary. You look more like someone who'd been born to work in the field, boy. Can you wield a weapon then? So, how about one-handed weapons? I'm not so bad at that. And two-handed weapons then? I'm surely gonna get better. Well, at least you're not a damn beginner. All right, I'm gonna vote you in. Whatever else you need to know, you can learn from me. Okay. I've heard that you belong to the Ring of Water. What rat has not been able to keep his big trap shut? Lee told me about it. Looks like I've got a deal with you now, doesn't it? All right, so what do you need? And be damn careful about what you tell me. For if I don't like what I hear, I just might skin you alive. Nagyon jó fej. Ja, igen, ez. You could help me to get accepted by the mercenaries. I can just see it now. Right, I'll try. What else? Igazából csak ennyi. That's all. That shouldn't be too hard. And woe betide you if I hear that you can't keep your trap shut. And I'm only saying this once, understand? Tjű. Jó, ezek ilyen csak mellékkérdések. A good question. Jó. Help me become a mercenary. Let me think. Have you already seen Tor? Not really. So go ahead. Ja, akkor jó. Tényleg viszont nyilvánvalóan akkor egy kis erőt tanulnom. Igazából erőt annyira nagyon nem fogok. Szóval Torloftól majd tanulok 10 erőt, meg egy sárkányfűt megeszek. És akkor már lesz egy normálisabb fegyverem. Ja. Egy kis hírem már van. Jó. I want to improve my ability. Na, erő, plusz 5. Még plusz 5. Good. Now... Ja igen, még egy erő kell. És így kénytelen vagyok megenni ezt a csodálatos sárkányfűt. Na akkor... van egy normálisabb fegyverem. Királyság. Na, akkor most... Ugye még nem beszéltem Tollofa, hogy milyen küldetést is akarok én csinálni. Onar. Igazából tök mindegy. Let me collect good. Onar, we're in the north. Na, akkor most beszélhetek végre Korddal ez ügyben. Amúgy az a jó, hogy a Kordnak teljesítjük a küldetését, ugyanis így is úgy tud beesni az a küldetés, amit ő mond. Help me become a mercenary. Let me think. Have you already seen Torloff about it? Yes, that's with the test and everything. What test would that be? I'm supposed to collect the rent at Sekob's farm. Ah, yes. That's easy. Listen, come back tomorrow.
I'll have taken care of it by then. But you're going to have to do something for me in return. And what would that be? Not far from here, to the south. Ja, igen, az a bandit tábor ugye Dexternek a tábora. And what makes you so sure that they won't make short work of me, too? The fact that I know the name of their leader. It's Dexter. You'll simply claim that you know the guy. His men will think twice before they wring your neck just for the heck of it. It could still get dangerous, of course. But you can handle that. Jó, akkor most így. Ez a küldetés, akkor ennyi. Akkor... Pepe. What are you doing here? Guarding stuff? Jó, ez... What if you? Forget it. It was just a suggestion. I'll go over to the boys and see what they say about it. Wait a minute. Okay, you're the greatest and you can take... Azért 100-at nem, de tényleg én meg a legjobb. Na, akkor... Itt mentek egyet, és nekirontok egy pár darab farkast. Egyébként az a jó, csak ezek fiatal farkasok, szóval annyira nem nehéz ellenfelek. Meg ott van egy lidért, meg balra azoktól van egy pár darab földrabló. Amit látjátok, eléggé erős egy fegyver ez. De ezek a farkasok sem túl gyengék. Még jó, hogy tudok ezzel rendesen kritikust ütni. Az én farkaskéssel már szerintem hulla lennék. És így erősen elképzelhető. Na, éni, életerő visszanyomva. Csákány, kenyér, sör. Mi van még itt? Rozsdáskat. Ja igen, árnyékfutóprém. Báránybőr. Farkasprém, báránybőr. Még több farkasprém. Na. Ja, itt egy láda, meg vízipipa. Bár a farkasoknak nem tudom miért kell vízipipa. Megnézném az, hogy egy farkas hogy szívja azt. Mindegy. Most így elképzelem. Ja, ezt a mezejét is azért nem árt, hogy összeszeditek. Ugyanis, hogyha kieg nélkül viszitek, azt hiszem 10-es vagy 15-ös ügyesség kell neki, de 20-at sebez. Szóval azon a szinten jó így. Már ha íjazni akartok. És én sosem fogom, ugyebár ezt említettem. Jó, gyógynövények minden mennyiségbe. És ugye kinyírtam a farkasokat, szóval most már beszéltek Pepével a farkas ügyben. Hey, you! I've done in the wool. You did it! Thank goodness, but now it's all... Ja, Bodo. What did you say about Buko? Buko? He's one of the mercenaries. It was actually his... But instead, is that bastard. I wish I could at least punch... Jó. Ja, amúgy, hogyha kieg nélkül játszunk, akkor ugye kell egy birkát vennünk ahhoz, hogy a kolostorba bemehessünk. Meg ugye 1000 arany kell, szóval 1100 arany a költség. Plusz még ugye csalogatni ezt a rohadt birkát is, az is azért már feladat. Mit nem mondjak. Ja, én most még azt nem csinálom meg, vagy ha már megcsináltam most is. De mindegy, előbb még ott lerendezem a dolgokat, ugyanis ott van egy pár troll, azokat kinyírom gyorsan. Ja, amúgy alapból eléggé nehéz a trollokat megölni, de van egy gyengéjük, a hátuk. És úgy eléggé könnyű őket lerendezni, hogyha úgy harcoltok ellenük, ahogy én. Igazából máshogy nagyon esélyed nincs is ellenük, szóval ez a nyerő taktika. Tényleg, ebben vajon mi lehet? Jobb, ez az. Ott egy rózsás kard. Ja igen, itt meg egy sárkányfű. Igen, ott. Majdnem meg is feledkeztem erről a sárkányfűről. Most egy sárkány gyökér, mert a sima Gothic 2-ben sárkányfű a neve, de tök mindegy. Hey, you! Everything all right? An unfamiliar wanderer. I am very busy, so what do you want? You? What interesting things are there to see here? Interesting is well put. If you go deeper into the woods here, you'll run into some very evil fellows. They're about 10 feet tall, hairy, and in a really bad mood.
Don't go there if you're not strong enough for them. Ja, én elég erős vagyok. What are you doing here? Well, the things a woodcutter and hunter usually do. Can you teach me? Sure. But first, get me some. I want a bottle of milk, a loaf of bread, and a fat ham. Here's the food you want. Igazából egy mini küldetés, nem árt, hogyha nálatok van ez mind, ugyanis így egyből le is lehet rendezni. Én itt is mentek, én is most neki megyek 2 farkasnak, meg egy pár trollnak. Ciao. Vagy vannak itt vérlegyek is, ha jól emlékszem. Na, nem az a farkas. Na, végre. Beszorul ide a fába, és nem tudom megint, miközben meg a másik halálra harap. Úgy tűnik nincsenek vérlegyek. Akkor csak jó. Igazából nem muszáj totálisan felnyomni az életerőtöket, mert sebződés nélkül meg lehet ölni az összes trollt. Amúgy is, hogyha egyszerre talán meghalnék, szóval nagyon biztató a dolog. Ciao. Wow. Nem akartam zavarni. Ó, miért nem érek el? Odáig. Jaj, de jó. Annyira imádom ezeket megölni. Csak azért, mert kicsit annyira esetlenek. Hogy jobbra-balra kombinációval annyira nem lehet őket megölni. Legalábbis szerintem. Mert egyre jobban eltávolodtok tőle, és a végén meg se tudjátok sebezni. Na jó. Ez idegölő tud amúgy lenni. Ezzel a taktikával igazából olyan könnyű megölni, mint egy bárányt körülbelül. Megütni nem tud, csak mi följük őt. Szóval ugye a húspoloska szinten van a troll, hogyha úgy vesszük, csak több XP-t kapunk érte. Meg ugye időigényes a dolog egy kicsit. Szerintem a másikat, amíg öldöklöm, azt inkább kivágom. Szerintem nem vagytok ti arra kíváncsiak, ahogy megölöm. Wow. Ne es rám! Oh. Na, megvan a prémed. Egyébként már csak a prémia miatt is megéri megölni a trollt. Na, akkor itt most mentek egyet szintén. És kivágom azt a kis jelenetet, amíg leölöm ezt a trollt. Szóval akkor mindjárt jövök. Na, és... Yeah! Király. Ja, itt van elvileg egy szabja. Igen. Egy királyszár is. Természetesen ugye a királyszárok mindig a legveszélyesebb helyeken nőnek, ami létezik egész a Cornész szigetén. Hú, na, így lesettem az FPS. Ja, ugye nem megint biztonsági mentésbe kezdett a Windows. Hú, akkor lehet, hogy még egyet vágok így. Gyorsan. Hát úgy tűnik. Megint ez egy biztonsági mentés. Na jó, akkor mindjárt jövök. Na, itt is vagyok. Folytassuk a Gothic 2 Night végigjátszását. Na, akkor... Na ne kezd megint az FPS leesést. Mik vannak itt? Még egy földi gyopár. Egyéb érdekességek. Ja, itt az a rohadt kőtábla, amit már keresek egy ideje. Na, akkor... Itt semmi? Semmi. Ja, amúgy ott fönn, ott... Igen, ott. Van egy barlang, ami tele van csontvázakkal. És én azokat nem szeretem, szóval nem fogok bemenni oda. Legalábbis, amíg nem lovagot viszek. Ja, nem is, zsoldost kell vinni.
ahhoz, hogy a sárkánytojás keresős küldetést kapjuk. Szóval igazából van egy kis besorolás, ugyanis a mágusoknak a kutatókkal kell küzdeniük. Mármint, hogyha mágus hiszek, akkor kutatókkal kell küzdenetek majd a harmadik, ötödik fejezetben. Hogyha lovagot visztek, akkor az orkokkal kell küzdenetek, hogyha zsoldost, akkor pedig sárkánytojásokat kell gyűjtögetnetek, és hüllő embereket kell gyalázni. Igazából az a legjobb, szerintem. Imádom azt csinálni, mármint, hogy darálni ezerrel azokat a kis hüllő embereket. Baj. Ja, akkor ennyi volt a egy kombináció. Jó, egy pár tüske. Legalább lesz mit eladni. Ja, hogy ez a kedvenc fegyverem szinte ez a kis farkasfog, bár mondjuk a... mi is annak a másik kardnak a neve? Ami itt gyakorlatilag az Uliciál, nem jut eszembe a neve. Na de mindegy, nem annyira fontos. Ja, amit látjátok, van egy pár darab... nem új játék! Pakker! Bocsi az előbbi kis vágásért, csak véletlen új játékra nyomtam, és... igen. Kicsit szívás. Jár így az ember néha. De hát ez van. Inos, grant me your age. Plusz egy erő. Ilyenkor adod ám ezt. Fú. Miért nem sikerült ezt előbb adnod? Ja igen, most ezt a pár darab kis földrablót itt ki kéne csinálnom. Na, cic. Azaz, gyertek egyszer ketten is. Ez érdekes. Amelyik közelebb van, az nem ingerült, de amelyik messzebb, az igen. Na, akkor. Amúgy ott is van egy kőtábla, amit láthatjátok. Na, így. Gyere már! Na, így. Kőtábla? Itt vagy. Azt hiszem ez az erő kőtáblája lesz. Mindegy. Egyébként úgy akartam csinálni, hogy előbb összegyűjtöm Greg kincseit, és utána megyek föl Dexterhez. Egyébként a következő része tartogatom azt, hogy Dexterhez fölmegyek. Csak mert arra egy külön rész azért mégiscsak jobb. Na, ugye ez a rész ez nem lesz rövid. Lehet, hogy két felé tagolom. Bár nem. Ne ütögess. Na, ugye ez a legjobb taktika, hogyha egyenként így elcsalogatjátok őket, ugyanis eléggé egyszerű földrablók esetében. Nagyon nem szeretem a földrablókat. Mégis az, hogy sok van belőlük. Abból a szempontból jó, mert rengeteg XP-t össze lehet szedni, azzal, hogyha egy kis időt szántok arra, hogy gyilkoljátok őket. Jó, titeket most így szépen kikerüllek, csak mert nem akarjátok szerintem végignézni, ahogy én darálok. Ja, ugye arra van egy bandita tábor. Várjunk csak, maradt egy tűzviharom, ha jól emlékszem. Hát akkor lehet, hogy el is használom itt a banditákra. Itt mentek egyet, mert most neki megyek egyszerre ennek a pár darab dögevőnek. Fuck. Persze, te nem jössz egyedül, akit ütök. Futás! És a banditák épp egy dögevővel szenvednek. Szerintem én nem akarom, hogy nekem jöjjenek azok a banditák. Egyébként itt az a szabja. Jól emlékszem, a kieg nélküli Gothic 2-ben 50, ugyanígy 54-esség kell neki, de 50-et is sebez. Szóval ott a sebzése is eléggé le van butítva. Na, viszok kettőt. Egyébként megér itt ezeket a banditákat lerendezni, ugyanis egy embert így föl tudunk szabadítani. Bár ezért ezt harmadik fejezetre tolom. Bár nem, megpróbálom őket most így lerendezni.
Felejtés. Tűznyíl. Hol van itt a tűzvihar? Itt. 6-os. Na, akkor próbáljuk meg. Bang! Ez most komoly, egyet találtam el durván. Mindegy, amúgy... Ha tudjátok, így csalogassátok el őket. És lehetőleg egyenként, nem úgy, mint most én. Ciao. Ja, oda dobom őket a kis földrablóknak. Na. Ő menni fog egyenként? Azaz, gyertek összesen. Vagyis az összes, gyere. Wow! Na jó, földrablók, tudnátok nekem segíteni? Ne engem. Azaz most már kerget egy földrabló is. Wow! Na jó, ez nem megnyugtató. Amúgy ez is jó taktika, hogy hátráltok. Egyet megüttök, aztán hátráltok megint. Kirántott most fegyvert. Ugye jön a harmadik. Igen, sejtettem. Na. Igen, így jártam. Na, mindig, de 32-esre mentek. És ugye hát a 3 óra 32 perckor csináltam ugye ezt, a mentést. Hú, na jó, akkor banditákat szerintem én most kihagyom. A sárkánygyökér, igen. Velem ne is foglalkozzatok. Na, akkor most erre rohalhatok fölfele. Úgy megéri ezeket lerendezni. Lehet, hogy majd nem veszem föl, mikor kiiktatom ezeket a bandit táborokat, mert amíg csalogatom őket, így össze-vissza, meg minden. Szerintem arra sem vagytok ti kíváncsiak. Na, de mindegy. Még ott Bengál tajának a közepén mentek majd egyet. És a következő részben Greg kincseit összegyűjtöm. Legalábbis megpróbálom az összeset összegyűjteni. Ha esetleg kérdésetek lenne, vagy egyéb tippetek, hogy játszam ki a játékot, akkor írjatok ide alulra egy kommentet, vagy YouTube-ra egy levelet, vagy pedig itt az e-mail címemre egy levelet, amit a leírásban találhattok. Sziasztok!